Asszonyod! Valaki fogja már meg! Megint ott! Engem kerget! Tereljítek felém! Ő fog dőteni! De csak nem mondd meg, hogy kit fog feldülteni, jó? Ez életveszélyes! Állj ide mellé! Hadd játszod én ebben a fordulóban, a diszkónak drukkolót! Kérek szépen még abból feketicsi pálinkából! Valaki kassa rá a kezelet! Majd én! De a közelébe nem merjél menni, mert akkor majd... Mert akkor mi lesz? Félre találok nyelni egy almát? Mi van? Narcisztus arra! Miért pont én? Már téged szarrá! Ez meg itt Golfgirlnek képzeli magát! Jó cucc! Mondom ezt, Ririgut, tisztára még bolondultál! Jó cucca, itt a kukorica! Meg fogok halni! Hölgyeim és uraim, a szavazás elkezdődik. Elő azokkal a telefonokkal. Nos, ki légyen a mi Faustunk? Ki szenderüljön jól létre ebben a fordulóban? Petár, amikor rádobom ezt a vacakot, akkor vessed rá magad! De most miért pont a Petár? Mert annak nem csak az Instagramon van tökkel! A homoszexuális egyeteink egyike, szavazzanak! Én rávetem magam, te meg szúrd le! Vagy nem is. A magyarul nyilgyú plázacicák valamelyike? Igazon, hogy dobba! Háromra dobba! Ez undorító, én nem is nézem! A kocka legyen az, valakinek mennie kell. Valaki segítsen már, én nem bírok sokáig futni. Én még a WC-re is a gurulós székkel megyek. Szavazzanak! Szavazzanak! Nos, melyik legyen az? Ki égjen a Gehenna kénköves tüzén? Szavazzanak! Én ezt nem csinálom tovább! Kiszállok! Halljátok ott kint! Kiszállok! Kiszállok! Megtegyetek már! Megtegyetek már! Srácok, ez mire való? Köszönjük minden kedves nézőnknek! A közönség szavazatai alapján mindig először a buzik meg a niggerek halnak meg, vagy a vegetáriánusok. Köszönjük a közreműködést! Mit tettél? Megöltem! Azt hiszem! Véletlen volt! Véletlen mi? Eskü! Nekem szaladt! Nem tudom hova, deadlába indul, de nekem szaladt! Tiltos! Dobd el a késed! Csak a te is a tiédet! Ne dobd el szerelmem! Dobd el a késed, vagy neked megyek! Pedál! Az a késed, hogy megvágsz valaki! Én már legkapcsoltam, hogy terítítod itt a játékosokat! Tudtam! Nekem az elejétől kezdve gyanús volt! A pofád lapos, köcsög! Peter, ne beszélj ma hülyeséget! Pedál! Megbolondultál, a saját csapatomat akar nem ritkélani! Ki tudja, mire van képes egy mesebej pár plusz euró? Srácok! Állítjátok valami, hát a bizonyakorca megdilult! Csak emlékeztetni szeretnélek rá benneteket, új generáció, hogy a játékban lehetséges a kihívás intézménye. Pedál! Szerintem híjad ki! Igen, hívd ki! Híj ki! Hát ez is megvolt báránykáim! Megtörtént a végső kihívás, megnyílt a végső játék, az élet-halál harcra! A következő állomás, az Y elágazás! Eskü, hogy én maradok betonon, csak és én csupa szárny leszek, őt viszi majd. Én leszek árnya, vagy ő az enyém. Ez a géti, a szomjam, az Y elágazás. Jó gyerek voltam a tegnapi nóta, itt ül a vállamon mára a húsz. Az élelem őznek kincs oda, szálljon a vér, ez az Y elágazás. Szívünk a volt is a múlt idejébe veszett. Nincs etikánk, ha az élet egy gombra marás. Gyilkol a kéz, ha a holnap miénk nem lehet. Végzett és kezdett az Y elágazás. Nincsenek álmaink, csak az út kifelé. Úgy harapunk, hogy a szem fog a kőbe bemás. Kárhozunk úgy is, de épp ez a perc a miénk. Mély szakadék, ez az Y elágazás. Micsoda küzdelem, báránykáim! Micsoda sport! Micsoda szórakozás! Nos, ki vajon élve?
A Pán Péter szindrómásokos tojás? Ki nyeri a versenyt? Az Instagram vagyon Niemeyer tahó? Kire szavaznak? Kinek szurkolnak? Kire adják a voksukat? Jól gondolják meg, a szavazatuk nem játék, a szavazatok meghatározza a jövőt. Köszönjük minden kedves nézőnek ezt a csodálatos műsort! Micsoda adás, micsoda nézettségi mutatók! Hölgyeim és uraim, a Délvidék valóságshow végéhez ért, és megvan a nyertes! Petár! Mi van? Gyere ide, a játéknak vége! Miféle játék? A Délvidék valóságshow-nak te buta. Játék? Játék bizony, hogy asszisztenseim fűnyíróval estek neki a Réma menedzsernek. Nem volt kár érte, úgysem lett volna belőle semmi. Hogy asszisztenseim a fűben elrejtették a kígyókat, ezt még szépen megoldotta ártok játékosan. Tényleg a sor visszavonulni! Ahogy Szöszi almáját patkányméreggel oltottuk be, mennyi diploma is mégsem vette észre. És a személyes kedvencem, amikor Ádám el akarta hagyni a játékot, és asszisztenseim Paul késébe lökték. Nem Paul volt. Nem ő volt, hanem ti! Nem mi voltunk, hanem a népakarat. A nép döntött arról, hogy ki menjen és ki maradjon, ki éljen, ki haljon. Ezt de szépen mondtam. Na, Petár, mit kezdesz ezzel a törvénytelen mennyiségű pénzzel? Én azt szerveztem, hogy elmégy külföldre. Ó, de hát kedves Petár, hiszen tudod, hogy a határ már réges-régen zárva van. Innen nincsen kiút, innen úgy csak lefele vezet. Vagy ahogy a régiek mondanák. Itt élned, halnod kell. Na! Fel a fejjel, Petár, jól meg leszel iringóval, Jázovón vagy Keviben. Hölgyeim és uraim! A Vajdasági Köztársaság legnépszerűbb műsora a Halló TV után véget ért. A Délvidék valóságshow! De hát, kedves Petár, mit akarsz, hiszen már megnyerted a játékot? Rohadéka! Petár, csak nem akarsz itt mindenki előtt, a kamerák előtt, amikor 200 000 szempár szegeződik ránk. Páter! Bekkemér! Szűlumet! Kóremte! Ahogy löktél, úgy forogtunk, jót röhögtél, szórakoztál. Ó, te boldog, mint a polgár, viccnek néztél, semmi másnak. Mennyi álom és varázslat, és hogy haltunk, azért volt csak, hogy te vérrel végre jólnak. Mégis sírunk, mégis élünk, orrét egész nemzedékünk, így már tudjuk, itt a végünk, éles kezünkben a késünk, hozzak vissza, ég a szárnyunk, már csak túl közelre látunk, és meg már nem adsz ennünk, mint te voltál, olyan lettünk, megyünk ott a láthatárban.
mocsárműzben, rothadásban, ott van hány inger belázban, térdünk derék hasában. Állunk félre számba vámba, téged is magunkkal rántva, megrémülve, meggyalázva, késünk szív csak rába látva. Kell megmaradni, megfigyelni, megrohadni, megtanultunk lakni, csalni, inkább törölni, mint hadni. Mondod, itt kell megmaradni, megfigyelni, megrohadni, megtanultunk lakni, csalni, inkább türkolni, mint halni. Itt kell megmaradni, megpihenni, megrohadni, megtanultunk lakni, csalni, inkább gyilkolni, mint halni. Mondod, itt kell megmaradni, megpihenni, megrohadni, megtanultunk lakni, csalni, inkább gyilkolni, mint halni. Találkozunk a következő évadban, amikor is új helyszínekkel, új játékosokkal és új halálnemekkel várunk benneteket. Nos, ki lesz az új generáció? Köszönjük szépen! Itt a